Biztosan látták, hogy az elmúlt órákban Zelenszkij elnök megfenyegette a miniszterelnököt, gyakorlatilag halálosan. Az ukrán elnök arról beszélt, hogy majd a katonái felkeresik a magyar miniszterelnököt, hogyha nem járulunk hozzá ahhoz, hogy Ukrajna elvigye az európai és benne a magyar emberek pénzét Ukrajnába. Ez minden határon túlmegy. Ez egy teljesen új helyzet, ami kialakult Európában, hogy egy európai ország elnöke megöléssel, gyilkossággal fenyeget egy NATO és EU tagország miniszterelnökét. Magyarországot fenyegetni nem lehet, a magyar miniszterelnököt fenyegetni nem lehet, minket, magyarokat zsarolni nem lehet. Akár mivel fenyegetőzik Zelenszkij elnök, mi nem fogjuk engedni, hogy a magyar emberek pénzét elvigyék Ukrajnába. Akár hogy fenyegetőzik Zelenszkij elnök, mi nem fogjuk engedni azt, hogy Magyarországot belesodorják a háborúba, és akármilyen alpári, útszéli stílusban fenyegetőzik Zelenszkij elnök, mi nem fogunk fizetni az ő háborújukért, és nem vagyunk hajlandók kétszer, háromszor, négyszer annyit fizetni az energiáért, csak ő miattuk. Érdemes tudni, hogy Zelenszkij elnök, aki a magyar miniszterelnököt megöléssel fenyegeti, a Tisza párt szövetségese.